Béláim az Urban Fincsi pár percet sütöttem ki nektek? Igen, már megint próbálom menteni a menthetőt. Az a helyzet, hogy az eddig megszokott higgadt életem állóvizét egy kissé felkavartam. Itt van gyakorlatilag a Pixel.com 4 szereplése, bevállaltam a munkahelyemen az intézményi honlapnak a fejlesztését, ráadásul beugrottam statisztának a Mayhem zenekar életét feldolgozó filmre is. És hát ráadásul jól meg is másztam. Elénekel nekem valaki a szép cicát. Na vagy ugyebár még a Kimittyúban megkérdezte valaki egy egész jó kérdés formáján, vagy inkább a gépeket vagy egy barátnőt választanék, és az akkori elég egyértelmű válaszomhoz tartom is magam. Úgyhogy a körülbelül 25 percesnek ígérkező IT epizód kissé nagyon döcög. De a legszörnyűbb, hogy egy régen született játékvezetemmel kapcsolatban csak úgy megrohamoztak újra a szikrák, és gyakorlatilag az őrületbe kergetnek. Hát többet magyarázkodom, mint a példaképem. Hogy ne maradjatok anyag nélkül és magam se temessen be, egy olyan témát húztam elő, amit szerintem idehaza még senki, úgyhogy beszélgessünk a kedvenc adathordozó formátumomról, a cartridge-ekről. A közhiedelemmel ellentétben a legelső külső adathordozó nem az első videójáték konzolhoz, az ADCS köthető, mivel azon nem volt semmi EPROM, egy sima áramkör volt a kapcsolót helyettesítette. A Propéta nem is a beépített játékok apostolai a PON konzolok közül került ki, bár ezt a fejlesztést aztán többen átvették, hanem a másfeledik generációsnak is mondható Fairchild Channel F nyitotta a sort 1976-ban. A Fairchild ilyen szép sára kazettákkal érkezett, melynek belsejének töredékét foglalták el a kezdetleges csipek, a gép amúgy rendelkezett 2 darab beépített játékkal. A kellemesen angol tankönyv borító hangulatú címkék mellett egy praktikus porvét is kaptak, melyeket a slot belül illeszkedéskor felnyitott. Az Atari 2600 kazéival nagy bajban vagyok, mert ahány gyártó, annyi szokás. A legtöbb gyártó megelégedett az egyszerű szögletes fekete tokokkal, az Atari szinte festményszerű grafikákat nyomtatott rájuk. Nem viccelek, a Combat 2 eredeti festménye 1972-ből 11 millióért akár a tiéd is lehet! Ezen felül a legváltozatosabb formák jöhetnek szóba, a Xanox és a pornójátékokkal operáló Mystic ilyen groteszk W kazettákkal állt elő, mások több romot is elhelyeztek, amit vagy mikrokapcsolók, vagy egy belső számláló váltott. Létezik TNT detonátor alakú kazi is, de ilyen nem sajnos nincs. Az igényesebb gyártók egy porvédőt is helyeztek a kazetta aljára, amit egy vékony tárgyal, pont mint a slot műanyag csücskei elmozdíthatunk, szabaddá téve a csatlakozót. Ami az Atari 2600-as kazettákban mindig is egy furcsa dolog volt, hogy háttal kell őket a gépbe helyezni, így az ember nem mindig tudja elsőre, hogy mit is hagyott a gépbe, a kezdőket ráadásul ez jól össze is zavarja. A kazikba sokszor került RAM-bővítés, sőt a Pitfall 2 estében egy kiegészítő hangcsip is a folyamatos háttérzenéje. A többi infót majd máskor a maga idejében, most menjünk tovább az Atari vonalon. A legszebb cartridge-ei véleményem szerint az Atari 5200-asnak voltak, szép nagyok, eléggé egyformák, de ez a recés szél nekem nagyon bejön. És ezt végre nem háttal kell a konzolba belehelyezni, meg is mutatom rögtön. Úgy jártam, mint az egyszerű aglegény. Jó lenne, de nincs mibe beletenni. A 7800 kazettái megegyeznek kistestvére kazettáival, mivel a gép eleve visszafele kompatibilis, viszont a porvédő eltűnt minden példányról, amit nem igazán értek, és az egyik legfontosabb dolog, hogy megőrizzük a kazettáinkat, de valamiért a videójátékválság után más gyártók is pontosan ugyanezt lépték. A másik, amit nem értek, hogy már megint háttal vannak a kazetták. Pedig ez nem egy megváltozhatatlan dolog, itt van ez a rendkívül béna Atari klón, az Amigo. Hehe, most már tudjátok, az Amiga számítógép név barátnőt jelent, és általában erre a szerepre is volt hivatott. Na szóval, itt van ez a rendkívül béna Atari klón. Ez is meg tudta oldani azt, hogy ezek a kazetták szemből legyenek. A 7800 is főleg hangcsipeket tett a kazikba, mivel a 7800 továbbra is a 2600 TIA csipét használta a hangképzéshez, ami 1985-ben már igencsak gyengén muzsikált. De akkor evezzünk át más gyártók vizeire és folytassuk a VIC-20-vel. A Commodore gépeihez Európában a többség a kazettás egységet használta, mivel a cartridge-ek megfizethetetlenek bizonyultak, illetve kazettát másolni nem is volt nehéz, elég volt hozzá egy 2 kazettás magnum. A VIC-20 cartridge-ei nagyok voltak kortársaihoz képest, kevés kivétele mind egyforma, sematikus küllemmel, csak a sorszám és a név különbözött. Pontosan ahogyan én szeretem, Atari kazetták esetében is általában azokra vadászom, amelyeken csak szöveg található.
A VIC-20 esetében nem csak ROM, de RAM cartridge is behelyezhető, amit a programozók és a magnókazettás játékok is használhatnak. Akkor jöjjön a másik véglet, az Intellivision ilyen parányi, egyszerű címkés kazettát használt, míg a Videopack ilyen fogódzóval ellátott fekete cartridge-eket, amelyeknek csatlakozóját ez a rugóval ellátott fémkeret védelmezi. Nos, ennyi fajta cartridge-en van, szinte lehetetlen volna felsorolni az összes gépet, mely ilyen kazettákat használt. A legextrémebb talán a japán Cassette Vision, melynek érdekessége, hogy a kazettái nem csak ROM-ot, hanem processzort is tartalmaznak, mivel az alapgépben nem volt. Japánok. Szép cica, jó cica. Egyes cartridge-eken keresztül egyenesen egy sajátos interfész kapcsolódik az alapgéphez, pontosan úgy, mint az Atari-féle Campumate-en, vagy a Videopackhez kapható sakkmodulon. Érdekes módon az a régi kritika és közhely, hogy kicsi a tárolókapacitásuk kvázi tévesnek bizonyult. Ugyanis el kell ismerni, hogy tiszta hang, illetve videó nem igazán fér rájuk, viszont manapság egyre gyakrabban látni a különféle gépekhez úgynevezett combo cartridge-eket, melyekre gyakorlatilag 100 ROM is ráférhet. Innentől kezdve a kevésbé fanatikus gyűjtőknek nem kell minden egyes megspórult pénzüket az összehalázott kazettákra elverniük. Amit még tudni kell, hogy nagyon sok gép cartridge-ei magukba integrálva tartalmazzák a képfrissítés órajelét, innentől kezdve a különféle TV, illetve képtípusokkal kompatibilitási problémák léphetnek elő. A cartridge-eket is használó PON konzolok, valamint a Fairchild gépek meglehetősen kacifántosan ismerkednek, általában a gyártó, a kiadás országa és kevésbé a tévékép formátum szerint, ezért nem igazán érdemes a kompatibilitással kísérletezni. A nálam lévő szava például nagyon jól tudom, hogy egyáltalán nem kompatibilis az USA-beli Fairchild Channel géppel. Az Atari 2600-as esetében gyakorlatilag csak színvesztés lép fel, a zöld szín tűnik el konkrétan, maga a gép nem zavarodik bele. Az Atari 5200, valamint 7800 viszont nem hajlandó a másik formátumban szóba állni. Ez az 5200 esetében kisebb probléma, ugyanis pár gép csak prototípusként létezett. A VIC-20-nél a legtöbb cartridge univerzális, igazából egy-két darabról tudok, melyeknek van külön PAL, illetve NTSC változata. Az Intellivisionnél minden kazetta univerzális. Végül a Videopacknél abszolút Európa járt jól, ugyanis 2 darab kazetta van, amelyik nem kompatibilis az eredeti USA-beli Magnum Axel 2 géppel, az egyik a Frogger, vagyis a békás játék, a másik pedig a sakkmodul. És hogy ma van-e bármilyen létjogosultsága a cartridge-eknek? Őszintén szerintem nincs. A mainstream oldalon biztosan nincs, max az ilyen VTech-féle V-Smile oktatógépeknél. A Nintendo volt az N64-ig kvázi az utolsó cartridge party, elsősorban a nehéz hamisíthatóság miatt, de a könnyebb, olcsóbb tömeggyártás, a jó minőségű videók iránti elvárás a lemezek és a letölthető tartalmak felé vitte őket. Az új Nintendo Switch érdekes módon kártyákat használ majd, melyek kb. 8 GB tárolókapacitással lettek megáldva, gyorsabb elérés biztosítva a lemez tartalmához, mint az optikai meghajtók, viszont így a játékok megjelenése inkább a handheldek között lesz számottevő, mivel az Xbox One és a PS4 ennél lényegesen többet tud asztali konzolként. A visszafele kompatibilitás hanyagolását viszont hülyeségnek tartom. Ennyi voltam, találkozunk a Pixelcon 4-en, valamint egy fergeteges Chiptune Metal koncert keretében a Machine Supremacy koncertjén. Addig is vár rám a kemény munka, sziasztok!